Üdvözlök mindenkit a csatornán. Hát a szemfülesebbek talán, de csak talán tudják, hogy hol vagyunk. Írjátok meg nyugodtan kommentben. Igen, ez a keleti főcsatorna. Most érkeztünk ki a vízpartra, hétfő van, délután 5 óra, és egy 24 órát itt fogunk horgászni a Hortobágy folyón. Hát nem gondoltuk túl a helyválasztást, egyből leültünk ide a hídhoz. Most meg fogom szórni az egyik helyemet, egy kis főzött kukoricával, illetve néhány szem bojlival. Na a srácok, hát az a helyzet, felépítettük a tábort, kipakoltunk, bedobtunk, betettünk. Ez a Hortobágy folyó egy szóridő, hogy ne gyertek. És most jött egy úri ember, hogy egyébként jó fej volt, mert nem büntetett meg minket, de azért kihangsúlyozta, ha nem pakolunk össze, akkor a csekkfüzettel visszajön, és fejenként 150 000. Nyilván mondtuk, hogy jó, persze rendben van, de nem tudtuk, hogy itt, hát nem tudtuk, hogy ez védett terület, és igazából táborozni, meg éjszakai horgászatot itt nem lehet végezni. Hát ezt most mi úgymond megszívtuk, mert már kiváltottuk a napi jegyet, meg kipakoltunk, tényleg már egyébként voltak kapások is, Márka már fogott is kispontyot féderrel, a drága bojlit is kiszórja a bátyja, na mindegy. Magyarul ne gyertek ide éjszakai horgászatra, mert tilos, meg lesztek kúpolva. Egyébként azt nem értem, hogy egy rohadt táblát ki lehetne ide bígyeszteni, hogy te hülye paraszt, ne horgász itt. Hát és ide jöttünk, igazából nem lakunk innen messze, de nem szoktunk a folyón horgászni, és hát ez sehol nincs feltüntetve, szóval nyilván kicsit zokon esik, meg rosszul, de nyilván nem hőbörögtünk, összepakolunk, és elmegyünk innen. Na mindegy. Ránk se tétedett. Úgy behánytunk a kocsiba mindent, hogy alig fértünk be. Hát nem tudom, mit mondjuk, srácok, most. Jó estét! Jó estét kívánok! Ellenőriz? Nem kellene ide kocsival bemászkálni. Igen, már tudjuk, azért pakoltunk össze. Ez egy park. De egyébként nem is lehet akkor éjszakázni a Hortobágyon? Lehet éjszakai horgászatot, csak mivel ez egy park, ide nem kellene bejönni kocsival, de vannak helyek a hídon arra, hát, hogy vágóhíd voltunk át, tudjuk. Hát csak olyan kényelmes volt, azt mondom, megállunk. Hát de ott is meg tudtok állni kocsival. Tehát tudom, csak a feeling miatt itt a híd. Hát csak... De akkor éjszakázhattunk volna itt, csak még a kocsival fel kellett volna állni. Hát igen, ott megálltuk onnan, ahol az út van, onnan behordjátok ide a cuccot. De most az előbb volt itt csávó, azt mondta, hogy itt abszolút nem szól pecázni. Igen, éjszakai horgászatot itt nem lehet... Ugye nem, vagy milyen jegyet vettek? Hát a Hortobágyra napi jegyet. Egy 24 óra. 24 óra? Aha. Azzal 20, vagy éjszakázhatunk. De ő azt mondta, hogy itt nem szabad. Ja. Sőt, azt mondta, nem is szabad sározni sehol. Akkor átvert minket? Tényleg. Most ez komoly? Hú. Hú. Lehet éjszakázni, csak ide ne pakoljatok be. Vagy ne gyártok be kocsiba. Na jó, már Isten meg most már az egészet, hát most ja, már nem pakolom. Na hát jó reggelt mindenkinek. 7 óra van. 1 fok. A tegnapi aucsárolás után visszatérünk a folyóra. Szóval a videó igazából most kezdődik, ugye tegnap 24-es jegyet vettünk Márkóval.
Ami azt jelenti, hogy ma még olyan 5 óráig horgászhatunk vele nyugodtan. Szóval most visszamegyünk, és megpróbálunk eredményesen horgászni. Köpködés nélkül, nem tudom, hogy vágom össze. De tegnap azért eléggé mérgesek voltunk, szerintem valamilyen szinten érthető. De most jön a lényeg, amiért erre a videóra ide kattintottatok, de szerintem benne hagyom a tegnapi részt is. Csak úgy, hogy akárki azért tanulhasson is belőle. Jó van, srácok? Na, majd jelentkezem. Felvettem a Nagymárk rapsicot, és most megyünk és a Hortobite-nek a szemét kifogjuk. A tegnapi, hát hogy is mondjam, csúfos vereségünk, vagy fájdalmas kudarcunk után. Na, a következő bejelentkezés most már tényleg a partról lesz. Ma egy ilyen rapsicos helyet választottunk Márkóval. Amúgy is most úgy beszéltük meg, hogy a tegnapi fogadtatás véget ellopunk minden egyes pikkely darabot. Bácsa le is ejtette a haltartót. Szóval most itt fogunk horgászni. Látszólag ezen a lepratelepen. Ugye ne tévesszem meg senkit, a helyieknek a vityillója elég meredek. Ugye gondolom ezt nem azért építették ide, hogy... Ez évek óta leírom. Hallod, ezt tudod mi? Ez már hogy 3 éve épült. Ez uniós pénzből ennyit el. A legjobb esőbe álló srácok. Láttatok már ilyet? A Hortobágy folyópartján ilyen remek uniós pénzből. Katonai bunker. Jó, nem offolom a videót, srácok. Na meg is van a mai nap az első hal, én még be se dobtam. Még szerintem annyi se volt. Még a szák sincs összerakva, srácok. Írjátok meg kommentbe, hogy milyen trehányak vagyunk, hogy elsőnek a szákot kellene összerakni. De akkor nincs szerencsé. Elvívős? Nincs méret. A fenébe. Kecsendre filézem. Lehet, hogy van. Fú, a kis pikkárbot. Hosszú előke, hosszú előke? Mi volt a tuti csali? Csonti? Csont kukac. Ja. Hát itt az első kis putyka. Hát ő most jön velünk azon, mert szeressük a halhúst. Srácok, arra figyeljetek, hogy még mielőtt ugye beírta Márko ezt a pontyot, egyébként faroktőig majdnem 40 centi, és leejti, ezt nem kéne felvenni, nem ejti le. De is stabil. Írjátok meg kommentbe, hogy állva nem fotózkodunk hallal egyébként, igen. Meg azt akartam én mondani, hogy még mielőtt visszadobjátok a botot, mindenféleképpen elsőnek írjátok be, mert el is vehetik akár az engedélyt. Egyébként a hal súlya 2,3 kg mérleggel hitelesítettük, illetve mondom megmértük, szóval teljesen szabályosan járunk el. Hát ez most a tegnapi bosszunk, igazából ez csak a hal issza meg, de nem amúgy semmiféle bosszú nincs benne, csak hát megbeszéltük a bátyjával, hogy majd egy kis halhúst teszünk. Ennyi azért jár. Igaz? Írjátok meg kommentbe, #rapsic. Nagymárk #rapsic. Meleg volt ott, mit tudom én, milyen alga. Kiment előle, vagy elfogott benne ott. Van az én pontyom is. Hát a Márkolja ez egy kicsit nagyobb. Egy szem gumitengerire érkezett. Szép.
húzós kapásra. Itt van az alsó. Szájában a picike horog. Engedem is vissza. Akkor egy. Nem súlyra megyünk darabra, tudjátok. Ki azt mondaná, hogy a csatornapeca könnyű. Ilyenek úszkálnak fest. Nem tudom, hogy ezek honnan jönnek le. Ilyen zsinór süllyesztő nincs nálunk. Mielőtt elkezdene bárki is okoskodni, próbáltuk azt, hogy letesszük teljesen a spiccet. De tele van fával, és akármennyire le van téve a spicc, beleakad. Szóval így fel kell emelni ilyenkor a botot. Az égbe, fel az égbe. Igaz, Big Mark? Ja. Egyébként fogtunk már néhány keszeget, bodorkát is, vörösszárnyút is, illetve 2 kis pontyot, meg azt a pontyot, amit ugye a Rapsic úr eltett. Na, elment az uszadék, vissza lehet rakni a botot. Na srácok, délután 2 óra van, a horgászatunknak a végéhez közeledünk, szerintem ezt a kis monológot felveszem, aztán mi megyünk és pakolunk. Ugye tegnap este ezekből a méretből, ugye, hát ebből a méretből ugye 30-at szerintem biztos fogtunk ketten Márkóval. Nyilván nem vettük fel az egészet, mert fölöslegesnek tartom. Ugyanazok az egyén pontyok valószínűleg valamikor telepítettek bele, ami nagyon meglepő volt, hogy eléggé ezek a pontyok meg voltak gyötörve. Ez alatt azt értem, hogy mindegyik szinte tele volt sérüléssel, nem tudom, hogy a télen a kormoránok, vagy nem tudom, hogy mi miatt, vagy hogy nem vigyáznak rá a horgászok eléggé, vagy tök mindegy. Lényeg, hogy eléggé le voltak harcolva szegény kis pontyok. Na, szóval ez egy ilyen kis összefoglaló videó, mert eléggé csapongás volt ez az egész. Ugye tegnap érkeztünk Márkóval, tegnap délután 4 és 5 óra tájékán, hát ilyen 3-4-5 fele érkezhettünk, mert akkor váltottunk ugye engedélyt, mind a ketten megyei engedéllyel rendelkezünk, de Hajdú-Biharban hiába van megyei engedélyetek, a Hortobágy folyónak más a vízkezelője, ezért a sima megyei engedély nem érvényes rá. Páran írtatok, igen, rajta van Hortobágy-Berettyó, de az nem a sima ősrégi Hortobágy folyó, az egy másik víz. Ezt ne felejtsétek el, ha ide szeretnétek jönni, mert egy pár éve, mikor elkezdtem én is megyei jeggyel horgászni, akkor én is majdnem belefutottam ebbe a hibába, hogy a megyei jegyen lévő Hortobágy-Berettyót hittem a sima Hortobágynak. Szóval elkanyarodtam egy kicsit a témától, csak úgy gondoltam, hogy ezt az információt megosztom veletek. Tegnap este érkeztünk Márkóval, mint mondtam, késő délután. Felállítottuk a tábort, a sátrat, beeltettünk, szerintem azt láttátok is, szórtunk be tényleg bojlit, kukoricát, mindent, amit kell. És már majdnem ránk sötétedett, hát jött egy úri ember. Igazából tegnap elég indulatos voltam a videóban, nem tudom, hogy ti ebből mit láttok, vagy mit nem. Valószínűleg az olyan részeket ki fogom vágni, mert tegnap azért még, hát a hév az elvitt, srácok, szerintem ezt nem kell magyarázni. Aztán lehet, hogy egy kicsit köpködtem, meg szitkozódtam, egyébként nem jellemző rám, de utólag, ami történt, szerintem teljesen jogosan volt a mérgelődés. Szóval, hogyha ezt a videót látja, akkor meneküljön előlem, mert ha megtalálom, akkor dehogy is, nyilván csak viccelek, de egy kicsit neheztelek rá, ami miatt nem mondott igazat, szerintem teljesen jogos, teljesen jogosan. Szóval megjött ez az úriember, és közölte velünk, hogy itt éjszakai horgászatot nem lehet folytatni, mert én nem is tudom már mit mondott, hogy ez milyen terület. Egyébként még hozzátette azt is, hogy ha ezt nem értsük meg, akkor megy a csekkfizetért, és fejenként 150 000 forintra meg fog minket büntetni. Nyilván mi ezt megértettük Márkóval, azonnal elkezdtünk pakolni, nem akartunk semmilyen konfliktust, nem is volt semmilyen konfliktus, azonnal össze is pakoltunk, és szedtük is a sátorfánkat. Hát úgy gondoltuk, hogy biztosan nem voltunk eléggé tájékozottak, nem jártunk eléggé utána, viszont utólag kiderült, hogy ez tévedés, mert mikor már összepakoltunk, akkor egyébként ez az úriember semmilyen hivatalos okmányt, semmilyen hivatalos igazolványt nem mutatott fel. Viszont mikor mi már összepakoltunk, jelzem, ekkor már ránk sötétedett, és
mentünk kifele, ugye hát ennek a parknak nevezett területről látom én ezt az egészet, ez egy szép park lesz valamikor, mert a fele már be van füvesítve, parkosítva, meg vannak itt padok is, viszont itt a másik fele, ahova én tegnap este vagy délután leálltam a kocsival, igazából ez még egy feldúrt, egyenletlen, földes rész. Szóval nem is értem, hogy miért ne lehetett volna még ideálni, nyilván értem, hogy ne kapjanak ide a horgászok, oké. Szóval megint elkanyarodtam, összepakoltunk, és jött a halőr. Egyből mondtuk neki, hogy miért nem lehet itt éjszaka horgászni, igazából csak kérdeztük. És aztán mondta, hogy hát miért ne lehetne itt éjszaka horgászni, hiszen azért adunk ki 24 órás napi jegyet, egyébként ez a Mohosz oldalán fent van, hogy lehet éjszaka is horgászni a Hortobágy folyón. Nyilván mi 24 órás napi jegyet vettünk, mivel, mint említettem, szerettünk volna egy kiülősebb pecát itt eltölteni, annak érdekében, hogy esetleg hát, ha sikerül egy-két darabosabb halat megfogni. És miután közöltük vele ezt, hogy volt itt egy úriember, és hát rendesen elzavart minket, meg mondott még cifrább dolgokat, ebbe már most nem megyek bele, igazából nincs is lényege. Hát a halőr bácsi szinte majdnem nem kinevetett minket, és mondta, hogy hát semmi probléma nincs azzal, hogy mi itt horgászunk éjszaka, viszont azzal van probléma, hogy erre a beparkosított részre ne álljunk már fel kocsival. Nyilván ezt tudomásul is vettük, meg mondtuk, hogy elnézést mi nem tudtuk. Mondom, ha be lett volna normálisan parkosítva ez az egész, nyilván nem álltam volna fel kocsival. Végül arra a megbeszélésre jutottunk Márkóval, hogy a mai napon reggel visszajövünk, és a Hortobágyból az összes halat kilopjuk bosszúképpen. Nyilván ezt nem kell komolyan venni. Reggel visszajöttünk 7 órakor. Valószínűleg már láttátok a videóban, hogy az első képkockák, azok egy másik helyen készültek, ott bemásztunk igazából a bozótba, ott is sikerült néhány halat fogni, ott Márkó fogott egy pontyot, amit el is tettünk, szerintem délután meg is főzzük, még lehet ez is benne lesz a videóban, nem tudom. Aztán pedig én már csak mondtam Márkónak, azért is mondom, jöjjünk már vissza a hídhoz, hát ha találkoznánk azzal az úriemberrel, és akkor kérdőre vonnánk, hogy mi volt ez a tegnap esti. Közben már a második kispontyot fogja amúgy a botjaimmal Márkó. Szóval mi is volt ez a, hát mondjuk ki igazából hazudott nekünk, de nem találkoztunk vele, igazából lehet jobb is. Konfliktusokat, azokat el kell kerülni, srácok. Tudom, hogy most eléggé kacifántosra sikerült ez a kis beszédem, de úgy éreztem, hogy ezt el kell nektek mondjam, hogy mindenki átlássa a történetet. Szóljatok hozzá nyugodtan kommentbe, hogy ti mit szóltok ehhez, hogy látjátok ezt. Nyugodtan lehet a másik nézőpontnak is igazat adni, vagy igazat adhattok nekem is. Ahogy látjátok, remélem, hogy tetszett ez a videó. Egyébként még annyit szerettem volna horgászatról mondani, hogy a mai napon már féderbotokkal jöttünk vissza, már elengedtük ezt a boilis nagyhalas témát, és mind a ketten egész nap féderbotokkal horgáztunk, sikerült rengeteg kispontyot fogni, mint említettem, fogtunk még bodorkákat, vörösszárnyú keszegeket, karikakeszegeket, illetve kárászokat is. A Hortobágy folyónak nagyon színes a halfaunája, igazából élvezet volt itt horgászni mai napon. Teljesen jó szájízzel mennék haza ma is, hogyha tegnap nem történtek volna velünk ezek a dolgok. De igazából így is jó szájízzel megyek haza, mert ha hazaérek, akkor egy jó hortobágyi pont lesz a számba. Jó, srácok, csak ennyit akartam, már 9 perce beszélek. Ja, meteoroztunk, hosszú előkésztünk, mind a kettő működött igazából, és ugyanúgy jöttek a halak a mederben is, és a part szélében is. Igazából a mai napra összeállt minden, és annyiszor elmondtam, hogy igazából, hogy ebből gyivós játékot lehetne csinálni. Most már tényleg nem beszélek többet, remélem, hogy tetszett ez a horgász videó, várjatok a további tartalmakat. Én ugye Nemes Máté voltam, és asszisztált a videóhoz is szerepelt Nagy Márk. Jók legyetek, vigyázzatok magatokra, iratkozzatok fel, stb. Szevasztok!